Andóczy Balogh Éva megkerülhetetlen alakja Szeged kulturális életének. A város 2021. január 22-én a Magyar Kultúra Napján Szeged kultúrájáért díjjal ismerte el 3 évtizedes munkáját. Megtiszteltetés, nagyon megtisztelő számomra. Abszolút nem számítottam rá, tehát amikor ezzel kapcsolatban megkaptam az első megkeresést, nagyon-nagyon meglepődtem és nagyon meghatódtam. Én erről a dologról azt gondolom, hogy ez sok mindenkinek szól ez a díj. Szól a könyvtáros szakmának, hogy ebben a városban sok könyvtáros dolgozik és tevékenykedik, és mindenképpen szól az intézménynek. És megtisztelő, hogy ez a sok mindenki, akinek a munkája benne van a könyvtárosságban, ezek közül egy lehetek én, aki megkapja ezt a díjat. Mi nagyon-nagyon-nagyon örülünk, hogy a kolléganőnk Andóczy Balogh Éva a Szeged kultúrájáért díjat megkapja ebben az évben. Rendkívül büszkeséggel tölt el bennünket, hogy egy könyvtári munkatárs olyan díjat kap, amivel az egész városnak a kultúrájáért végzett munkáját ismerik el. Éva Szeged kulturális életében nagyon jól ismert szereplő, hiszen rengeteg nagyobb városi rendezvénynek a szervezése, vagy a városi rendezvények szervezésében való részvétele ismert. A neve teljes mértékben összefüggött az elmúlt 10 évben már az ünnepi könyvhét rendezvényeivel, de ugyanígy említhetném a képregényfesztivált. Rengeteg új ötletet hozott kulturális területen a Somogyi Könyvtárnak is és a városnak is, ami a Szeged kulturális életének a megújítását segítette, illetve ezt a megújítást mozdította előre egy kicsit. Én úgy gondolom, hogy ennél jobb helyre nem is kerülhetett volna ez a díj, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy Somogyi Könyvtár munkatársa ebben a díjban részesült ebben az évben. A Somogyi Károly Városi és Megyei Könyvtár, miképpen a könyvtárak általában, rendkívül sok kihívással és nehézséggel nézett szembe az elmúlt évtizedekben, ám ezek nem tudták meggyengíteni az intézményt. Nagyon rugalmas szervezetnek érem meg a könyvtárat. Ez azt jelenti, hogy hamar, gyorsan reflektál a változásokra. Ez nagyon sok mindenben megmutatkozik. Akár a pandémia idején, hogy a szolgáltatásainkkal tovább tudtunk lépni, ki tudtuk találni azt, hogy mikor, hogy, mit és hogyan, akár hogy az online térbe átvittünk dolgokat, hogy jelen vagyunk, de akár együttműködésekben, akár különböző és rendhagyó projektekben, hiszen például először nyúltunk hozzá a képregényhez is, hogy Szegeden egy könyvtár képregényfesztivált szervezzen. Számomra ez is azt jelenti, hogy rugalmas szervezet vagyunk. Amikor évtizedekkel ezelőtt valaki a könyvtáros pályát választotta, jellemzően nem a folyamatos változás vonzotta, sokkal inkább a kiszámíthatóság, az állandóság ígérete. A rendszerváltozás után kinyíló világ, a szélesedő lehetőségek, a média átalakulása, a digitális forradalom, vagy éppen a közösségi oldalak megjelenése azonban egészen más körülményeket teremtett a bibliotékákban, mint amilyenek évtizedeken, sőt évszázadokon keresztül jellemezték azokat. Azt gondolom, hogy aki humán területre adja a fejét, abban azért bízom benne, hogy van egy nagyfokú rugalmasság. Legalábbis Máder Béla tanár úr annak idején, amikor a könyvtárszakra jártam, ő nagyon sokszor elmondta ezt, hogy kollégáknak nagyon szívesen választ humán területről kollégákat, mert azt tapasztalta meg, hogy nagyfokú bennük a rugalmasság. Én is úgy gondolom, hogy a kollégáknak nagyon rugalmasnak kell lenni, nem csak a kollégáknak, mindnyájunknak, nekem bár. Bárkinek. Egy nyugalmas pályaképet vizionálunk, amikor elkezdünk tanulni könyvtárossá, az korán sem így van. Tehát nagyon-nagyon napról napra folyamatosan változik a világ, és erre képes a szakma. Különösen azt gondolom, hogy a Somogyi Könyvtár munkatársai nagyon képesek rá. Andóczy Balogh Éva pályáját szinte megfelezte a könyvtárakat érintő legnagyobb változás, a digitális forradalom. Koromnál, pályaképemnél fogva az ember néha összegez, és ez az időszak egy összegzés időszaka, és én mindenfélét össze-vissza tanultam, de első körben én magyar népművelés szakon végeztem, tehát szereztem egy pedagógus diplomát, és szereztem, mostanában azt hiszem úgy mondják, hogy művelődés szervezéssel foglalkozó szakemberré képeztek ki, és valóban, ahogy mondod, a pályám így is szól. Az életem munkás éveimnek egy nagyon jelentős részében gyerekkönyvtáros voltam, ahol erőteljesen
kötődtem a pedagógiához, azon belül is úgy gondolom, hogy a módszertanhoz, az olvasás módszertanához, a könyvtár pedagógiához. Aztán utána lett a pályámnak egy olyan időszaka, amikor tananyagot fejlesztettem. Ebben a tananyagfejlesztésben kapcsolatba kerültem a szociális kompetencia fejlesztéssel. Ez számomra egy szerelem volt. Ennek a lényege az, hogy olyan tananyagokat fejlesztettünk, ahol a tartalmi tudás mellett olyan módszertant próbáltunk kigondolni, kitalálni, alkalmazni, amely a gyerekeknek az együttműködési készségét fejleszti. Én úgy gondolom, ez valami csoda, hogy ez a készség fejleszthető. És ha fejleszthető a gyerekekben, akkor úgy gondolom, hogy fejleszthető a felnőttekben. A pályám második részét meg úgy gondolom, ez az együttműködés iránti elköteleződés határozta meg. Éva könyvtár iránti elköteleződése is rendkívül erős, pedig pályafutását nem a könyvtárban kezdte. A színháznál kezdtem a pályámat, tehát gyakorlatilag inkább a népművelés szakkal kezdtem. Aztán 1986-ban megszületett a gyerekem, a gyest otthon töltöttem, és a gyest évei alatt azzal szembesültem, hogy az a fajta életforma, amit egy népművelő él, az az anyasággal nehezen összeegyeztethető, és akkor hoztam meg azt a döntést, bár szerettem nagyon azt a területet, hogy nem akarom elengedni mindazt, ami a szülői szerephez, az anyasághoz tartozik, hogy pályát módosítottam. Úgyhogy úgy kerültem a Somogyi Könyvtárba, akkor a könyvtár igazgatója Hajdú Géza volt, ő engem a főiskolán tanított, mégpedig könyvtár kollégium keretében, megkerestem őt azzal, hogy itt vagyok, vége van a gyesemnek lassan, és hogy erre gondoltam, és hát hála Istennek ő azt mondta, hogy fogad engem, és hát innentől aztán elkezdtem a könyvtárban dolgozni, hamarosan megszereztem a könyvtárosi diplomát, és hát utána itt is ragadtam. Ide kerültem egy új szakterületre, egy rövid ideig a második emeleti kölcsönzőben dolgoztam, és ez talán egy fél év lehetett, és utána a gyerekkönyvtárba kerültem. Ott szépen egy nagyon jó szellemi műhely kovácsolódott, és gyakorlatilag az, ami a mi figyelmünk fókuszában volt akkor, az a gyerekek figyelmének az elnyerése, és hogy ez egy izgalmas kaland volt. A gyerekkönyvtárosoknak az utóbbi időben talán még több kihívással kellett szembenézniük, mint azoknak a kollégáiknak, akik felnőttekkel foglalkoznak. Hiszen a gyerekek különösen nyitottak a rengeteg új időtöltési lehetőségre, amelyek mind konkurenciát jelentenek a könyveknek, az olvasásnak. A világ valóban kitárult, és hogy ezzel fajta információ zuhogott az akkori gyerekekre, és ebben a zuhogó információban nagyon fontos volt számunkra, hogy miénk is legyenek a gyerekek, hogy ide is jöjjenek, hogy a könyvet szeressék, hogy elfogadják, hogy megmerítkezzenek benne, hogy a szülőket megnyerjük ennek a dolognak. Iskolákkal alakultak partnerkapcsolatok. Akkor abban az időszakban jelent meg a Harry Potter története, ami hát a gyerekirodalmat eléggé megmozgatta, megrázta, hiszen az a ritka pillanat fordult elő, amikor nem a szülők után mentek a gyerekek az olvasmányterén, hanem a gyerekek után mentek a szülők, hiszen a gyerekek kézről kézre szinte betéve tudták ezeket a történeteket. Nagyon megosztó kép alakult ki ezekről a történetekről, de itt a Somogyi Könyvtár gyerekkönyvtárában azt gondolom, hogy azonnal mellé álltunk emellé a történet mellé, hiszen azt gondoltuk, hogy ha a gyerek ezt olvassa, akkor valami hiányát bepótol, valamit kap ettől a történettől, és hogy ezzel mindenképpen kell kezdeni valamit. Hatalmas vetélkedő kimozdulás a központi épületből, külső helyszínek, nagy tömegeket mozgató rendezvények, de ez egy nagy kaland volt, egy nagy játék volt, én úgy gondolom, hogy az akkori gyerekkönyvtárosok számára, mindannyiunk számára. Ebben a szellemi műhelyben jó gyakorlatok alakultak ki arra, hogy hogyan lehet az olvasás, a könyv és a gyerek között kapcsolatot teremteni, milyen lépéseket kell megtenni, hogyan, mikor engedjük el a kezét, mikor mit adjunk a kezébe, de ez egy izgalmas kaland volt. Tehát ezt korántsem munkának vagy kötelezettségnek, hanem úgy gondolom, hogy ahogy én, az akkori koraganők valamennyien egy hatalmas kalandnak éltük meg. Évek teltek el azóta, de a Somogyi Könyvtár jelenlegi gyerekkönyvtára is. Úgy gondolom, hogy egy csoda. Ez a fajta korszerűség a mai napig jellemzi ezt a szellemi műhelyt. Gyerekkönyvtárosból azonban Éva idővel rendezvényszervezővé, PR munkatárssá változott. 2008-ban hagyta el a gyerekkönyvtárat, ezért az új feladatért.
az akkori vezetésnek köszönhető. Palánkain és Ebők Zsuzsa volt akkor a Somogyi Könyvtár igazgatója, és ő látta úgy, hogy az országban egyetlen egy könyvtár volt, ahol önálló státuszon dolgozott PR-os szakember, hogy az az időszava, hogy erre a területre energiákat kell fordítani. Előtte is volt a könyvtárnak nagyon szép, nagyon erős megjelenése, jelen volt a sajtóba, de itt volt az ideje a változó időkben, hogy ezt a területet még tudatosabban gondozza valaki. Számomra megtisztelő volt, hogy én lehettem ez a valaki. Ez számomra ugyanolyan kihívás és kaland volt, hiszen gyakorlatilag egyedül álltam bizonyos szinten ezzel a feladattal, legalábbis abban, hogy megtaláljam a partnereket, megtaláljam a megoldásukat, de azt el kell mondanom, hogy a kollégák gyorsan bármely helyzetben mellém léptek és álltak. Például csak egy dolog, hogy 2008-ban döntött úgy a város vezetése, hogy az ünnepi könyvheteket a könyvtárra bízza. És hát gyakorlatilag ez egy új feladat volt a mi életünkben, rendezvényszervezés, együttműködések szervezése, és pillanatok alatt az például ott voltak a kollégák a rendezvény mellett azzal, hogy jól van, hogy megszervezünk egy ilyen fesztivál jellegű esemény, de ehhez kellene egy speciális könyvtáros ésszel, fejjel, struktúrával kialakított információs oldal. Pillanatok alatt megszületett egy blogoldala ehhez, tehát gyakorlatilag, amit mondtam, a szervezetben is benne van ez a rugalmasság. Ami jellemző a kolléganőmre, hisz a 25 év alatt azt gondolom kellőképpen megismerhettem, hogy fantasztikusan orientált a feladatokra, a teljesítményre, és ami különleges dolog számomra, és azt gondolom az együtt gondolkodásunk és munkálkodásunk idejében, hogy folyamatosan építkezik. Ez az építkezés, ez mindig tartalommal van föltöltve, mindig olyan innovációs gondolatokkal van elindítva, ami számomra is különleges, és sokat profitáltam én ebből. Szegedi Tehetségpont is a Szegedi Tudományi Egyetem Sófi Alapítványa nagyon gyümölcsöző és sikeres együttműködés folytat a Somogyi Könyvtárral, és ez nagy részben Andolczy Balogh Éva személyiségének köszönhető. Tényleg egy fantasztikus embert ismertem meg a személyében, emberileg is nagyon kiváló, és szakmailag is tényleg csodálatos eredményeket tud elérni. Az empátia, a rugalmasság, az együttműködések kialakítása, ápolása az évek során egyre fontosabb feladatává vált Andolczy Balogh Évának, ugyanakkor munkája mind több idejét is követelte. Egyik lépés után jött a másik, és akkor itt találtam magam, és akkor meg kellett oldani dolgokat, de szerencsém van, mert abból a szempontból, hogy a munkájával, tevékenységével kapcsolatban a párom is rendkívül elkötelezett. Tehát ebből adódóan meg tudta érteni azt a fajta vonzást, hívást, hogy nekem ezt meg kell oldanom, hogy most meg ezt kell megoldanom, most meg azt kell megoldanom, úgyhogy így támogatást kaptam azt gondolom a családomtól erre vonatkozóan, és közben az anyaságban is változott az intenzitásom szerepe, hogy más módon van szüksége egy kicsi gyereknek, és más módon egy kamasznak. Egy kamasznak már úgy gondolom, hogy szüksége van, de más módon, így nekem úgy gondolom, hogy sok időm szabadult föl akkor, jól is esett. A nők munkához való viszonyában én úgy gondolom, hogy az a 40 fölötti, 50 fölötti időszak egy gyönyörű időszak, hiszen akkor energiáink szabadulnak föl. Tehát a szakmai kiteljesedés, én úgy gondolom, hogy egy normál női életútban ez egy nagyon szép időszak. A feleségemmel több mint 30 éve élünk boldog házasságban. Ebből a 30 évből hát legalább 12 évet bizonyos időközök megszakításokkal, tanulással töltötte, munka mellett. Ez mellett vezette a háztartást, nevelte a gyerekünket, szerető anya és gondoskodó feleség. Aki tudja, hogy mennyit tett azért, hogy eljusson idáig, az én vagyok. Hazajött a munkából, azonnal a tanuláshoz fogott, és neki van egy olyan rendkívüli képessége, hogy egyszerre tud tanulni, tévét nézni és beszélgetni velem. Nagyszerű asszony.
első generációs értelmiségi vagyok. Az édesanyám is, meg az édesapám is úgy élte meg a világot, hogy valami hiányuk volt azzal kapcsolatban, hogy nem kaptak meg minden lehetőséget arra, hogy ők a vágyaikat beteljesítsék, és ehhez a tanulás hiányzott. Tehát a mi családunkban ebből adódóan fokozottan érték volt a tanulás. Tehát ez nagyon sokszor elhangzott nekem is, és az öcsémnek is, hogy tanulj, mert megteheted, és tanulj. És valahogy ez tényleg begyújtott rakétákat, de ezt akkor az ember nem tudta. Most a pályának, ezen szakaszán, ha visszanézek, akkor látom, hogy én erre engem mennyire predesztináltak a szüleim. Úgyhogy az édesanyám rettenetesen szeretett olvasni, szerette a könyveket, adott a kezembe olvasmányokat, tehát nekem ő ebből a szempontból meghatározó. Az édesapám egy rendkívül gyakorlatias ember volt, akinek nagyon érdekes és különleges kapcsolata volt a Földdel. És gyakorlatilag ebben a nagy gyakorlati tudásában, gyakorlatiasságából úgy gondolom, hogy ezt is megkaptam, hiszen valahogy ő állt úgy hozzá a világhoz, hogy olyan nincs, hogy valamit ne lehessen megoldani. Tehát, hogy a dolgokat meg kell oldani. És én ezt nagyon köszönöm neki, mert ez egy szemlélet, hogy gyakran vagyok úgy, amikor kilátástalannak tűnik, vagy úgy tűnik, hogy na hát ez aztán most húha, mi lesz. És valahogy mégis valamennyire, ha nem is tökéletesen, vagy nem úgy, ahogy elsőre gondolom, de lehet A-ból B-be eljutni, legalább egy lépést tenni. A jövő persze mindig is alapvető kérdés. A könyvtárak esetében a változó világban kiváltképpen az, és a pandémiás időszak csak tovább erősítette a jövőről való gondolkodás igényét. Azt érzékelem az olvasóink, felhasználóink, kis közösségeink részéről, hogy rettenetesen hiányolják a személyes kontaktusokat, tehát az igény megvan rá. Ezt az igényt meg úgy gondolom, hogy valamilyen módon ki kell szolgálni. Nyilván, ha lehetőségek azt engedik meg, hogy az online térben legyünk még személyesebbek, akkor majd kitaláljuk, hogy az online térben hogy lehet még személyesebbeknek lenni. Ha meg visszaállhat legalább időszakonként a nagy találkozások ideje, akkor mindenképpen meg fogjuk találni a módot a nagy találkozásokra.